Sziasztok, Papaszita vagyok. Úristen. Úristen. Nedim az így össze-vissza kanyarodik. Kiment neki falnak. Aha, ott egy admin lesz. Papaszita vagyok. Édes Istenem. Papaszita vagyok. Na, én ki is vagytam, akkor is jövök. Papaszita vagyok. Rég leelőztük. Én tudom. Mit csinálsz? Júj. Papaszita vagyok. Jani, milyen érzés a leggyorsabb autóval menni? Az szép volt. Papaszita vagyok. Utolsó zárja. Az igen. Ja, Hoppá. Az baj. Emgyel. Papaszita vagyok. Oké. jó. Kívánom, hogy törjön ketté a kezed a láboddal együtt. Köszönöm szépen. Papaszita vagyok. Hallod? Itt a sok lépő! Papaszita vagyok. Nem megy a dupla vé. Ja, üresben volt. Akkor... Papaszita vagyok. Az muszáj volt. Most húztad fel, hülye gyerek. Ennyi eszedben. Most dutisztál be. Papaszita vagyok. Ha mosópor, akkor Tomi. Csak nem tudom már hogyan volt. Hogy... Ha mosópor, akkor Tomi, de nem fluor. Nem, de ez milyen mondattal volt, csak úgy mondtam. Mi?